Sziasztok! Most egy olyan videót készítek, amiben egy 2 hetes tojás jellegű fogyókúrába kezdek bele. Itt az a lényeg nem olyan, mint az előző volt, hogy nagyon-nagyon sok tojást kell enni, hanem inkább csirkemelből, meg zöldségből áll, illetve salátákból. Nagyon egyszerű, tehát nagyon nem kell most itt túl bonyolítani szerencsére a főzést, tehát előre is el lehet készíteni, például a csirke mellett, hogy előre többet megsütünk, és akkor tulajdonképpen már csak a salátákat kell majd mindig összevágni a különböző étkezésekhez. Reggelente mindig ugyanazt kell enni, és akkor ami változni fog, az az ebéd és a vacsora, és 2 héten át, ugye az ebéd és a vacsora az folyamatosan változik, de a hal, a saláta és a zöldség fogja kiadni az étkezéseket, illetve ugye reggelente a tojás, meg néha egy kis sajt és gyümölcs. Tényleg nem bonyolult, ezt ilyen, hogy is mondják, ilyen army fogyókúrának is, vagy army style-nak is nevezik ezt a fajta fogyókúrát. Állítólag a hadseregre fejlesztették ki, Amerikában nem tudom, ezt írják róla több oldalon is. És Nicole Kidman szereti még ezt a fogyókúrát, bár ő csinált olyat is, hogy csak tojást evett több héten keresztül, kb. 4-6 darabot napi szinten, de mellette ugye egy hatalmas nagy orvosi brigád állt, és folyamatosan figyelték az ő fogyását és az egészségügyi állapotát, úgyhogy ilyet mondjuk nektek nem ajánlok. Ezt most még visszautalva ugye az előző tojásos fogyókúrára, ami szerintem szintén egy nagyon sikeres fogyókúra. Most azért próbálok egy másikat, hogy akik annyira nem szeretnek sok tojást megenni egy napon, és egy kicsit egy ilyen változatosabb étrendet szeretnének, bár mondom, annyira azért ez sem változatos, de mégis egy ilyen, hát ilyen sokkal jobban megfontolt, tehát vitaminok szempontjából szerintem ez az egész, és nem is olyan tarthatatlan. Úgyhogy nekik készítem most ezt a fajta fogyókúrát. Ezzel a fogyókúrával olyan 12 kilót lehet a 2 hét alatt leadni. Nyilván, ha valakinek nagyobb súlytöblete van, ő többtől is meg tud szabadulni a 2 hét alatt. Állítólag még azt is írták, hogy annyira nem jön vissza. Nyilván az megint ahhoz kötődik, hogyha azért utána az ember életmódot vált, akkor nem jönnek olyan könnyen vissza a kilók. Nem tudom, ugye ezt még most nem tapasztaltam, én is kíváncsi vagyok rá, mert nekem is ugye a 2 nagy gyerek után nagyon gyorsan lementek, a kilók után ugye rendszeresen sportoltam, ezért nem jöttek vissza, de hát ugye ez 20 és 30 éves korom között volt. Most ugye egy 40 fölött fogalmam sincs, hogy mennyire fog visszajönni, Kira után az előtte lévő súlyomat még nem szereztem vissza, úgyhogy most ezzel a fogyókúrával azt szeretném elérni, hogy abba a testsúlyba. Igazán nem is testsúlyba, mert én nem mérem mérleggel, hanem azt nézem, hogy a nadrágomat hogy tudom begombolni. Nektek is egyébként tanácsolom ezt, szerintem sokkal jobb, mert akkor előre haladtával, és főleg szülés után átrendeződnek rajtunk a zsírpának. Én is egy kicsit másképp hízom, mint ugye 20 évesen, nagyon érdekes, de én azt gondolom, hogy most egyébként sokkal jobb, hogy ahogyan hízom, és sokkal jobb lett az alkatom, mert érdekes módon, tehát azért most is sportolok, tehát nem lehet azt, hogy az izomtömegből veszítettem, és azért van az, hogy mondjuk a mostani súlyom az teljesen másképp nézett volna ki rajtam 20 évesen, mint ahogy most. Tehát ez így ilyen nagyon érdekes dolog számomra, de elmondom, tehát most így sokkal jobb, gyorsabban fogyok mindenhonnan, pedig elvileg ugye a 40 éves kor környékén már sokkal nehezebb lefogyni, én most ilyen szerencsés lettem ebből a szempontból. Ha érdekel titeket ez a fogyási módszer, akkor kövessetek 2 héten át, vagyis hát nem 2 héten át, hanem ugye majd olyan kb. 3 napokat fogok együtt megosztani, vagy 4-et, majd meglátjuk, hogy milyen hosszú lesz egy videó. Úgyhogy sok sikert nektek is a fogyáshoz, hogyha ti is megpróbáltok betartani. Szerintem tudja, hogy sikeres lesz egyébként. A reggeli nagyon egyszerű, mindig ugyanazt kell enni, 2 főtt tojást, és inni pedig ugye egy citromnak a levét vízzel. Ezt helyettesíthetitek narancsal vagy grapefruittal, ez rátok van bízva. Az a lényeg, hogy 14 napon keresztül mindig ugyanaz a reggeli. Illetve, hogy a kávét szeretnétek fogyasztani, akkor itt ez is rátok van bízva, tehát ehhez a fogyókúrához nem muszáj kávét inni, de ha isztok kávét, semmiképpen ne tegyetek bele se tejet, se tejszínt, se milyen tejport, hanem csak úgy magában a kávét, édesítőszerrel maximum, tehát cukorral semmiképpen. Ezt nem fogom minden reggel elmondani, hisz a reggeli mindig ugyanaz, úgyhogy innentől majd az ebédet és a vacsorát osztom meg veletek. Ebédre lehet enni 2 szelet pirítóst,
teljes kiölésű kenyérből, illetve egy választott gyümölcsöt, ez lehet alma, lehet szőlő, abból ugye egy kis marékkal, lehet barack, lehet körte, tehát ez rátok van bízva. Az a lényeg, hogy egy adagnyi gyümölcsöt. A pirítosra sajnos semmit nem lehet tenni, legalábbis megnéztem több helyen is ezt a fogyókúrát, és egyik sem ajánl semmit. Nyilván ezt úgy kell lenni, mint mondjuk egy abonett kenyeret, amikor valaki elrákcsálja. Úgyhogy ennyi lenne az első napra az ebéd. A vacsorához nagyon-nagyon kevés zsiradékon kell kisütni a csirkemellet, ez egy fél csirkemell. Vigyázni kell vele, ezt írja is, hogy mértékkel együnk csirkemellet. Úgyhogy így én ennyit fogok most kisütni vacsorára. Amint látjátok, én most már a második adag, amit az előbb ott sütöttem, tehát ezt sütöttem meg először, tehát ezért van az, hogy ezek ugye kisebbek, mint amit az előbb mutattam nektek. És akkor salátával kell megenni. Én ebbe tettem bele uborkát, madársalátát és sima fejes salátát. Ezt is ugye egy kicsit így mértékkel, tehát azt mondja, hogy egy tál. Ez egy ilyen, mint lehet látni, ez egy mélyebb tálnyi saláta. És ugye nem nagyon ajánlanak rá semmilyen olajfélét, úgyhogy én egy fél citromlevével fogom ezt megöntözni, hogy ne legyen annyira száraz. Hogy ez lenne az első napra a vacsora. A mai ebéd, tehát a második napnak az ebédje, ugye látjátok, most már paradicsomot is tettem bele, de ugyanúgy ugye van benne saláta, madársaláta, uborka és paradicsom. A paradicsommal csínyán kell bánni, mert ugye abban elég sok cukor van, és ugye ez nem egy szénhidrátos folyókúra, illetve ugye itt látjátok, hogy ezt tegnap már kisütöttem a csirke mellett, úgyhogy ez egy fél csirkemell, és most mivel ebéd van, ezért vagy olívaolajat lehet bele tenni, vagy például balzsamecetet, de itt is ugye, hogyha megnézitek, a balzsamecetben ugye összesen 10 ml-ben van 10 kalória, tehát ugye az egy adagban, míg ugye az olívaolajban 10 ml-ben összesen van 83, tehát ugye a különbség ugye a fele, tehát ebből is lehet látni, hogy teljesen nem mindegy, hogy mit raktok rá, vagy ugye egy fél citromnak a levét. Tehát aki így nagyon bírja, ő rakjon rá ugye fél citromlevét vagy balzsamecetet, aki pedig nem, akkor hogy vigyen be egy kis olajat is a szervezetébe, akkor tegyen rá olívaolajat, vagy ezt a kettőt ugye kombinálja, és mindegyikből egy picit. Én most teszek rá balzsamecetet. Így. És egy pici olívaolajat például megmutatom akkor, de hogy tényleg egy így, és keverjétek össze. Úgyhogy ez lenne a mai ebéd. Egyébként nagyon-nagyon sok folyadékot kell inni, erre figyeljetek, legalább 8 pohárnyi folyadékot ajánlanak egy napra. És amivel még én ki szoktam egészíteni, mert nem bírom ki nélküle, ez a Zero Cola vagy a Light Cola. Ugye ezt most itt nem reklámozni szeretném, mert nyilván ez se egészséges, de nekem ez az egy, ami nélkül ugye nem bírom ki, és hát szerencsére ugye ez nem hízlal. Vagy hogyha nagyon éhes vagyok, akkor ebből iszom. A második napnak a vacsorája 2 főtt tojás, illetve ugye különböző nyers zöldségeket kell összerakni, ebbe bármit, amit szeretnétek. Ugye én most paprikát tettem bele, retket, karfiolt, uborkát és karalábét, és lehet még akár brokkolit, paradicsomot azt kerüljük ugye a cukortartalom miatt, illetve kell még hozzá egy narancsot megenni. Tulajdonképpen a citrusféléknek az a lényeg ebben az egészben, hogy nehéz ugye az emésztése a citrusoknak, és ezért felgyorsítják az anyagcsere folyamatot, és ezért kell ugye ennyi citromlevet is meginni napközben.
És a felgyorsult anyagcsere folyamatok miatt pedig ugye nagyon sok folyadékot kell inni, mert ez azt jelenti, hogy a szervezet is gyorsan méregtelenít, és ugye a méreganyagok minél gyorsabban kiürüljenek a szervezetből, ezért van jelentősége a folyadéknak. Tegnap este nekem például már pedig ugye az csak az első nap volt, nagyon-nagyon fájt a fejem, úgyhogy ha valakinek ilyen iszonyatos fejfájása van, akkor ne lepődjön meg, ez pontosan ennek köszönhető, meg annak, hogy a szénhidrátot ugye megvonjuk a szervezetből. Ez olyan, mint egy elvonó kúra, tulajdonképpen ugye a szénhidráttól vonjuk el magunkat. Állítólag ez egy olyan első nap ugye ilyen nagyon erős lehet, aztán a második, harmadik napon is tarthat. Nekem ma reggel volt már csak fejfájásom, de ez el fog múlni, és a szervezet is megkönnyebbül, és utána például aludni is sokkal könnyebben lehet. A harmadik napnak az ebédje, ugye egy szelet, ilyen teljes kördésű kenyér, én ezt vettem az Aldiban, de ezt lehet kapni Lidlben, vagy Spárban, vagy bárhol ilyesmi kenyeret. Aztán vettem hozzá a Lidlben ilyen light trapista sajtot, ugye ennek a zsírtartalma 31,5%, és egy nagy paradicsomot kell megenni. Ez lenne a mai ebéd. Amit még fontosnak tartok elmondani, hogy érdemes valami könnyű sportot űzni a diéta mellett, ami azt jelenti, hogy egy könnyű kocogás, vagy séta, illetve jóga is nagyon-nagyon jó. De semmiképpen nem erős sportot, hiszen nagyon kevés a kalóriabevitel, és a szénhidrát is szinte nulla. A harmadik nap vacsorája az szintén sült csirkemell, amit én kókuszolajon sütöttem ki, és azt írja, hogy egy nagy adag salátát kell most megenni, hát mivel már nagyon késő van, én már nem eszek ennél nagyobbat, mint múltkor, de nagyon nagy adag salátát lehet itt megenni, tehát nem kell moderálni, mint ahogy eddig, és én most balzsamecetet fogok rátenni.